Sziasztok! Én itt Snow vagyok, és a mai videóban a Five Nights at Freddy's 2-vel fogok játszani. Igazándiból végigvittem már az 1-et, a 2-t és a 3-at is, de most úgy gondoltam, hogy újra belekezdek a 2-be, és tegnap az egyik kedves osztálytársam kérésre letöltöttem az 1-et újra, és kegyetlenül megijedtem tőle. Igen, elég ijedős vagyok ilyen téren, játékokban, valóságban már kevésbé. És ma, hát tegnap játszottam ugye már vele, a harmadik éjszakáig jutottam el, és úgy gondoltam, hogy nem kezdem már előről a játékot, hanem a harmadik éjszakától folytatom, úgyis már ott kezd izgalmasabb lenni a játék, de kérésre esetleg az egészet előről elkezdem, úgyhogy vágjunk is bele. Hangizé-vizéje rossz, viszont a mikrofonja jó, a másiknak meg a mikrofonja ment tönkre, viszont ennek nagyon jó a füles rész. Szóval szeretjük. Ezt annyira értelmesen elmagyaráztam. Na, várjuk meg Foxit, amíg jön. Amit itt tudni kell a játékról, hogy mi egy biztonsági őr vagyunk, jó, ez is értelmes mondat volt, szóval mi biztonsági őr vagyunk, megint egy értelmes mondatot mondtam, és robot állatfigurák próbálnak minket megölni. Na most ennek van egy elég érdekes sztoria, amit most nem fogok elmondani. Annyit viszont elmondok, hogy Foxit 20 pillantással lehet elüldözni, azaz ezt a rókát, Onni már megindult, ő oldvolni, ő az egybe is benne van. Igazából ez a játék olyan, mint a Star Wars, mert itt is a legutolsó részt adták ki legelőször. Nem értem a logikáját. Bár most nem tudom, hogy a 3 most mindegyik előtt van-e, vagy nem. Valaki áll az arcomba, és nem szeretném, hogy valaki az arcomba ugrana. Úgy, Foxy-nek kész vége. Mennyire? Jó, elment. A hangokból is lehet hallani, hogy éppen valaki jön. Azt hiszem 10 animatronik, nem tudom, hogy szokták mondani, igazándiból, mert angol az nálam a 0 és valami között van. Szóval nem tudom, hogy szokták mondani, úgyhogy ők így járkálnak, de azt nem 10 vannak, na valaki az arcomban van. Jaj, ne, balomboly. Ne. Balombolyt, utána balombolya, ő mindig Foxy. Balomboly csak a bajt hozza. Balombolyt mindenki utálja. Olyan kis sunyi. Én nagyon szeretem úgy Foxyt és Mangle-t. Mangle az egyik kedvencem. Ő az. Neki is van egy külön kis, nagyon aranyos története szerintem. Szóval... Jaj, ne. Az idiót meg itt rökül. Ó, valaki mászik a vizébe. Ó, szia balomboly! Erre beszéltem, látom, Csika is elindult, már Bonnie még a helyén. Valaki áll előttem. Elment. De miért ment el? Balomboly amúgy nagyon egy kis hajadék, kis rohadék. Szerintem most vagy a pofába mászott, vagy visszamászott, vagy éppen valaki egyre mászott a szépe. De nem balomboly volt az. Oh, yeah! Freddy is megindult. Foxy is ott áll, itt a régiek helyén, szervizbe. Szervizkamrába, bocsánat. Pofámba fog ugrani, pofámba fog ugrani. Jaj, basszus! Oh. Nem is tudom már, hogy hanyadik éjszakánál tartottam. Most kegyetlenül megijedtem amúgy. Na. Ja, nézzük. Azért nem beszél, mert ugye itt is ugyanaz az
az alap, mint az egyben, tehát itt is van beszéd meg minden, hogy felhívom, felfogom meg minden. Én, amikor kezdtem a harmadik éjszakát, lemutekáloztam, és azóta ugye nem hív, szerencsére. Ütnék már végig valaki el az arcomba. Tudom, hogy Foxy áll amúgy az arcomba, tehát mindig Foxy kezd. Ups, hú, marionettet nem szeretjük. Érdemes megnézni ezeket a kis képeket, mert nagyon sokat elmesélnek amúgy a játékban. Jó, hogy mind a hárman ott vagytok. Például még jelen is van pár darab, úgyhogy aki éppen van rá ideje, az nézze meg. Az első éjszakán simán meg lehet őket nézni. Most vagy Bonnie, vagy Foxy áll előttem, de szerintem Foxy. Szokásos. Jaj, ne Balomboly! Balomboly nagyon utálom, kegyetlenül ő ellenség. És az a kis súnyi mindig csak a szellőzőben van. Tehát én még egyik soha nem láttam, és megint beszél. Érdemes, aki ezzel a játékon akar játszani, annak érdemes utána nézni a történetet, mert kegyetlenül jó. Szerintem, ugye hát kinek mi. Nem örülök annak, hogy most elment a világításom. Igen, itt is van flashlight. Jaj, ne! Hogy Bonnie? Másért Bonnie, mert nekem Bonnie. Csak valakinek volt Bonnie-nak mondja. Az Balomboly, te is gyere. Foxy. Nem ment el. Vagy megint ő áll az arcom, vagy nem. De nem. Második éjszaka és már merültem egyet. Ennek nem örülök. Ó, ne. Valaki mozgott. Méghozzá Chica volt az, és ahogy látom, Freddy is elindult. Közben a macskáim ölik egymást. Bonnie engem nagyon nem szeret, pedig tudom, hogy kell kivédeni. És általában ezekben is van ijesztés. Bár igazán nem értem ezeket a kis minigémeket. Igazából ezekből a minigémekből is nagyon sok minden meg lehet túlni, és az ott Vincent. Itt már hallottak a gyerekek. Hogy lehetek ennyire idejős? Oké. Ijedős. Szóval... kemény. Nagyon. Legalábbis szerintem. Na, próbáljuk még egyszer, aztán mára nekem ennyi elég. Közben most kell ölik egymást, de hogy miért jó ez nekik? Olyan, bekapcsolom a billentyűzetemet, na mindegy. Amúgy nagyon látszik, hogy a játékot nem PC-re tervezték, hanem tabletre, bár ezt már jobban el tudnám képzelni PC-re, mint az elsőt. Az első nagyon meglátszik, hogy tabletre és telefonra lett tervezve valami kegyetlen módon. Úgy ezek itt kamerák vannak? Nem. Közben engem megjöttek úgy, hogy a macskáim gyilkolják egymást. Szia Foxy, tudom, hogy nagyon szeretsz engem, úgyhogy...
most akarok rászólni a titekre, mert ez így elrontaná az egész videó feelinget, de... Mariana, breezy.